Sziasztok! A mai videó az, hogyan modellezzünk álmennyezetet, a videósorozat második része. Az első részben megnéztük, hogy lehet a legegyszerűbben, leggyorsabban álmennyezetet berakni a tervünkbe. Most a kiviteli terv szintjére ugrunk, megnézzük, hogy lehet úgy modellezni, hogy látszódjanak a bordák modellben is, és alaprajzon is ugyanazt, ne kelljen kétszer-háromszor kitöltésből, felületekből összehúzni valahogy az álmennyezetet, hanem egyszer behúzzuk, és feliratra kész. Nézzük is meg, mire gondolok. Ugye, valami ilyesmit szeretnénk kivitelezni. Látszódnak a bordák, mekkora az osztás, tudunk rajta mérni, és a szakállóknak is át tudjuk adni, hogy az elektromos rakjon bele lámpát, a GPS szellőzőt, és utána ezt össze tudjuk majd rajzolni. Szóval, mi kell nekünk ehhez, hogy egy ilyen modellt össze tudjunk hozni? Egyáltalán miből van? Ezt függönyfal eszközből készítjük. Viszont, hogy így nézzen ki, előtte pár dolgot még be kell állítanunk. Először is, ha kívánt álmennyezettípusból hozzunk létre egy felületet. A netről le tudjuk szedni egy 60x60-as vagy 120x60-as elemnek a nézeti képét. Általában termékkatalógusokban benne van, akár képkivágóval kivághatjuk, ha nem tudjuk lementeni. Letöltjük, és egy felületként beállítva hozzárendeljük majd a panelhez. Mi kell még? Kell a borda. A bordát úgy tudjuk megcsinálni, hogy egyedi bordát állítunk majd be a függönyfalba, viszont ahhoz kell nekünk profil. Úgyhogy elsőre megmutatom a profilt. Mit csináltam korábban, hogy ez így megjelenjen. Van egy alsó profil, ez ugye ami a táblák között van, az alja, ami látszódik. Meg van egy felső profil, ez meg ami közvetlenül fölötte van, és be tud a függesztő kampók adni bele. Ezek sematikusak, de nekünk teljesen elég most. Részlettervnél lehet esetleg ennél részletesebbet, de normál kiviteli terv szintjén ennél nem kell részletesebb, mert el fog veszni az adat, és csak felesleges munka. Szóval a lényeg az, hogy mindenképpen a tárgyakra is értse. Ezt be kell pipálni, mert különben nem látja majd a függönyfalunk. Szóval hoztunk létre 2 profilt korábban, ami könyvtári elemekre értelmezhető. Ezt kell mindenképpen azelőtt megcsinálnunk, hogy nekiállunk a függönyfalnak. Oké. Na nézzük is meg. Ugye remegyünk a függönyfalra. Ami fontos, rámegyünk a sémára. Én most egy nagyon egyszerű 60x60-as osztást szeretnék csinálni. Szóval egy osztást hagyunk meg mindenből. Szélességre és magasságra és a 60-ast állítjuk be. És a kereteknek meg normál bordát állítunk be, mert majd azt fogjuk állítani. Jó. Rámegyünk a keretre, és ugye itt a bordát állítjuk majd. Itt rámegyünk, hogy profilos keret. Itt látszódik, hogy egy kis profil elemet használ. Ebből tudjuk, hogy ezt kell nekünk is használni, mivel profilból szeretnénk mi is.
Kiválasztjuk az alsó bordánkat, majd a felső bordánkat. Itt láthatjuk, hogy egész jó a helyzet. Majd így tudjuk, hogy magasságát, szélességét állítani, hogy hova menjen be. De majd megnézzük, hogyha a panelt is beállítottuk, és akkor látszódik majd a modellbe, és majd azt szerint állíthatjuk, hogy lesz jó. Mi választunk neki tollat, illetve, hogy miről van. Jó. Nagyon jó. Oké. Nézzük is a panelt is. Ugye? Teljesen jó lesz most ez a panel, vagy akár választhatjuk a réteges panelt is, és akkor réteges szerkezetet is tudunk panelnek beállítani. Erre néha szükség van, úgyhogy jó tudni. De most egyszerűen csak gipszkartonnak fogjuk definiálni, és a felületét meg be fogjuk állítani a már létrehozott felületre. Jó, 2 centi az teljesen oké. Csomópontok, kiegészítőkkel most nem fogunk foglalkozni. Egyelőre ennyit fogunk tenni, és meglátjuk, hogy mi lesz az eredmény. Nézzük is meg, próbáljuk lerakni. Jó, most itt a próbahelységünk, amiben próbáljuk berakni. Ezt az álmennyezetet úgy fogjuk megalkotni, hogy a zöld szaggatott részre fogjuk a kazettás álmennyezetet rakni, és köré pedig nagy táblásot fogunk modellezni. Szóval csak ha kiket kell néznünk, rajta vagyunk a jó fóliára rakjuk, először is. Álmennyezetett fóliára rakjuk, azt sose felejtsük el, és a határolóra megyünk rá. Ugye, mert hogyha itt maradsz a vonalláncon, itt alaprajzilag tudod behúzni a függönyfalat, és ott nem tudsz neki nulla dőlésszöget rakni, mert ott csak egy fokig engedi. Szóval neked ferdő lesz az álmennyezeted, ha a sima vonallánccal próbálod lerakni. Nem ajánlom. Erre találták ki ezt az utolsó változatot. Ezt azt csinálja, hogy ezt nézetbe rajzolja le a függönyfalunkat. Tehát ha alaprajzon nézetbe rajzolod le, akkor lesz sík a felületen. Szóval nézetbe vagyunk, és körülhatároljuk a részletet, amit szeretnénk kitölteni. Nagyon jó. Látjuk is, hogy lerakta a függönyfalunkat. De ilyen vastag határolót rakott nekünk. Ezt mindjárt megpróbáljuk elrejteni. Szóval a határoló kerettel van a baj. A bordát elmentjük kedvencnek. Oké. És a határoló keretnek beállítjuk egyszerűen, hogy használd ezt. Oké, egyen jó. Megszüntettük a határoló keretet, és felrakjuk olyan magasra, amilyenre szeretnénk. Ugye most amit húztam vezérvonaltól, el van emelkedve.
függönyfal, ezt próbáljuk levinni, de ne ezt állítsuk, ez a névleges ostogságot, hanem menjünk bele, függönyfalrendszer, és itt kell lentebb vinnünk. Akkor fogja a vezérvonal magasságát megnézni. Nézzük is, mi a gond. A panellel. Hát elég egyszerű a gondunk. Mi a panelek közül az elsődleges panelt állítottunk be a kívánt formára, viszont a sémánkban a másodlagos panel van. Ezt ki kell cserélnünk az elsődlegesre, és akkor lesz jó az álmennyezetünk. Még mindig van egy kis gubi, mert itt látjátok, hogy egy kicsit a kapcsolódások nem jók. Egyrésztről a határoló keretnél, egyrésztről meg a bordáról. Ctrl+T-vel megnyitjuk, megnézzük ezt a határoló keretet először. Itt az szokott segíteni, hogyha ezt a panelbetét szélességi méretét vesszük nullára, és a határoló keret ilyenkor már elfogadható szokott lenni. Megnézzük a bordát is. Látjuk, hogy a bordánál is még van egy kis gond. Ott is megpróbáljuk beállítani. Rámegyünk, hogy borda. Próbáljuk meg először a szélességét levenni 2-re, magasságát is 1-re. Már majdnem jó, csak nagyon megpróbálom elmetszeni ott, hogy lássuk, mi a gond. Ugye az a baj, hogy a kis takaró lécünk benne van a függönyfalban, a paneljében. Szóval próbáljuk lehozni, ezt kell megnövelnünk, ezt a betét magasságát 3-asra, kicsit csak lett. Esre. Na, most jó lesz. Láthatjuk, hogy egészen pofás kis álmennyezetet kaptunk. Viszont az eredeti keret nem túl célszerű a kiosztás szempontjából, mert hogy nem egész elemre jön ki. Most megpróbálhatjuk, hogyha tolni a sémát, hogy ne legyen ilyen felemás, hanem szimmetrikusra hozzuk ki a függönyfalunkat, tehát a sémát kell eltolnunk. Látszik, hogy itt kb. Felesbe van, szóval szélességre megpróbáljuk betolni, magasságra pedig itt van plusz kb. 20 centi. Megpróbáljuk 20 centire eltolni, megnézzük, hogy néz ki. Hát nem valami jól. A magasságát szerintem vissza kellene vennünk 15-re. A szélességét viszont lehet, hogy növelnünk kéne pont 0,4-re. És most pont elcsúsztunk, és már megmérem. 20 centivel kell szélességét visszahúznunk. Szóval ott 20 lesz. Akkor lesz középen. Illetve magasságilag teljesen jó. Most ezt megpróbáljuk az alaprajzát, nézetvonalát átállítani, hogy ne ilyen kép legyen, hanem rendesen feketét mutasson. És rámegyünk
Oké. Megnézzük még egyszer. Na, láthatjuk, hogy teljesen leköveti a bordázatunk az álmányzat kiosztást. Hát már itt nagyon örülünk. Ez azt jelenti, hogy metszetben is, hogyha ezeket elmetszük, akkor a kis bordák látszódni fognak metszetbe, és nem kell külön berajzolgatnunk oda is. Viszont köré szeretnénk a nagytáblás álmányzatot. Itt a módszer hasonló az előző videóban látottakhoz. Itt át is pipettázom gyorsan, és körébe rajzoljuk ezt a nagytáblás álmányzatot. Itt nem is szoktunk mást alkalmazni, vagy bonyolultabb modellezési technikát, és esetben megnyitjuk. És látjuk, hogy középen van egy betétünk kazettásba, körülötte még nagy táblás álmányzat van. A következő videóban ezt az álmányzatot fogjuk tovább dolgozni, és ezt fogjuk felszerelni lámpákkal, szellőzőkkel és egyéb berendezésekkel, amit egy álmányzat gameplán kíván. Köszi, hogy kibírtátok eddig. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!